Megkötött az epoxi az üvegszöveten, most eltávolíthatjuk a ragasztószalagokat és levághatjuk a belépőnél és a kilépőnél túlérő szövetet. A ragasztószalag eltávolítását mindig a belépőnél kezdjük. Itt óvatosan szétválasztjuk a szalagokat, és úgy húzzuk le, hogy mindig a szárnyközép felé húzzuk a szalagot. Ha a kilépőnél túlérne az üvegszövet, akkor egyszerűen billentsük le a félszárnyat az asztalra, és egy szikével vágjuk le a felesleges szövetet, majd átbillentjük a másik szárnyfélre, és ott is levágjuk a maradékot. Ha szükséges, akkor egy csiszolóval csiszoljuk színbe a kilépőnél. A belépőhöz általában több gyanta szokott kerülni, ott is egy snitzerrel le tudjuk faragni, de ahol már nagyon vastag a gyanta, ott viszont csiszolni kell. Fogjuk a csiszolófát és eltávolítjuk a felesleges gyantás üvegszövetet. Tehát a belépővel színbe csiszoljuk itt a üvegszövetes részt, ami túlért. Most pedig, ha ez megvan, itt látható, hogy a csavarfuratnál is van üvegszövet. Ezt szúrjuk át egy gömbölyű tűreszelővel, és tisztítsuk ki a furatot. Körkörös mozdulatokkal szépen el lehet távolítani onnan az üvegszövetet. Majd alul is ugyanezt tegyük meg a habnál. Mindkét furatnál. Most pedig vegyük ki a rögzítő csavarokat, és illesszük bele a furatba, és hajtsuk át őket. Ha minden jól megy, akkor a csavarunk simán át fog jönni a habon. Most hajtsuk vissza a csavarokat úgy, hogy színbe legyenek a szárny aljával, és helyezzük az orrtőkére a szárnyat, és próbáljuk meg behajtani a helyére a csavarokat. És ha mindent jól csináltunk, akkor a csavarok bekapnak az anyákba, és a helyén marad a szárny. Most, hogyha a csavarokat ütközésig behajtottuk, azaz keresztül ment az anyán, és a habhoz hozzáér, akkor láthatjuk, hogy mennyivel hosszabb mind a kettő csavar. Ezt a távolságot mérjük le, és ennyivel vágjuk rövidebbre a csavarokat. Itt az első csavarnál kb. 3 mm, a hátsónál egy 5 mm kell vágni belőle. Egy vonalzóval a csavar végére följelölök 5 mm-t, egy alkoholos filccel megrajzol. Én úgy szoktam rövidebbre vágni ezeket a csavarokat, hogyha megvan a jelölés, akkor alá teszek egy ilyen magasítást, és rányomom a snitzert, és így végig gurítom a csavart mindkét irányba. Közben nyomom rá jó erősen a snitzert, és előbb-utóbb a csavart át fogja vágni. Így. Most ezt visszahajtom a helyére, megnézzük, hogy jó-e. Ez már kell egy csavarhúzó. És óvatosan behajtom a helyére. Ez tökéletes lett. Most levágunk az első csavarból is egy kb. 3 mm-t. És ezt is behajtjuk.
Lehet érezni, hogy fog a csavar. A szárnyunk a helyére került. Most már csak a dobótüskének kell elkészíteni a furatot. Ehhez egy 3 mm-es fúró kell, de előtte a dobótüske két végét gömbölyítsük le, ugyanis erre fogunk majd rámarkolni, és hogyha éles marad a széle, akkor elvághatja az ujjunkat, tehát ezt jól alaposan gömbölyítsük le. Tehát így lekerekítjük a két végét. A dobótüske helyének a kifúrásához a legjobb, hogyha egy állványos fúrót használunk, mert akkor biztos, hogy derékszögben fogjuk átfúrni. Viszont én állványos fúró hiányában egy sima fúrópisztollyal fogom ezt megejteni. Itt egy kicsit bonyolultabb a helyzet. Oda kell figyelni, hogy merőleges legyen a fúró minden irányba. Jelöljük meg itt a korunknak a közepét, oda tesszük a furatot, és amennyire lehet, derékszögbe minden irányba próbáljuk meg átfúrni ezt a korongot alulfelül. Igazából most, mikor az alsó korongot fogjuk majd átfúrni, akkor lesz igazán lényeges, hogy ez derékszögbe legyen. Próbáljuk bele a dobótüskét. És ha mindent jól csináltunk, akkor a szárny végre merőlegesen kerül befúrásra ez a dobótüske. Ha nagyon elrontanánk, akkor sincs nagy baj. Egyszerűen a fúróval tágítsuk meg abba az irányba, amerre meg kell döntenünk a tüskét, és utána bőségesen tele kell nyomnunk a furatot majd epoxival, beállítani a kívánt irányba a dobótüskénket, hagyni úgy megkötni, és akkor tökéletes lesz. Ez is talán ebből az irányból egy picikét ferde lett, de majd a beragasztásnál orvosolva lesz, de a legjobb, hogyha ez egy állványos fúrón van befúrva. Most pedig vegyük le a szárnyat. A csavarokat vegyük ki és hajtsuk bele az orrészbe, hogy el ne vesszen. És vegyük ki a dobótüskét, rakjuk el, mivel majd a bevonás után lesz beragasztva. Ellenőrizzük le, hogy a rétegelt lemeznél nem maradtak nagy rücskök. Hogyha igen, akkor azt csiszoljuk meg egy picit. Különben a bevonaton át fog ütni. Ha pedig mindent rendben találunk, akkor portalanítsuk le a szárnyat bevonás előtt. És tegyük félre megszáradni.